Köszöntünk mindenkit a Pannergy Miskolc EPS Honvéd férfi joga egyes vízilabda mérkőzés követő sajtótájékoztatón. A végeredmény 8-7 lett a vendégcsapat javára. Elsőként a vendégcsapat vezetőedzőjét, Szívós Mártont kérném, hogy értékelje a látottakat. Üdvözlök mindenkit! Szeretnék gratulálni mindkét csapatnak. Az egyik szes mérkőzés volt, az egyén a szerencse mellékát is így tudtunk nyerni. Azt gondolom, hogy a védekezésünk 3/4 teljesen rendben volt. A támadó játékunk az egész mérkőzés alatt adott kívánnivalót volna után. Igazság szerint ezt a mérkőzést szerintem lezárhattuk volna ezzel a védekezéssel és egy kicsit jobb támadással, nem mondjuk ilyen helyzetet hamarabb. Nem tettük, és ezt megbosszulta a Miskolc. Nagy szívvel visszajöttek, és tényleg egy szerencsés gólat tudtunk nyerni. Természetesen örülök a 3 pontnak, de azért nem jóval több kell a csapattól, több kell egyik játékostól. Sok sikert kívánok továbbiakban Miskolcnak. Köszönjük szépen, most pedig a hazaiak vezetőedzőjén a Sorbi Dumanszky László értékel. Hát nagyon nehéz értékelni, mert az, hogy egy kicsit matekozunk, akkor 3 másodperc voltunk a felső vászon. Sírni visszajöttünk, ott van előttük a X, nekünk a X aranyat kérdezett volna, és nem sikerült, de a 8 bejutás nem ez van a mérkőzéseknek, hanem ha ilyen felfogással játszottuk volna Hontéten Újpest ellen, akkor máma szépen itt elgálázunk ketten, jó hangulatban, és mindenki megy haza. Így csak lehet sírni, szomorkodni, idegeskedni, énaskor élet. Ebbe a bajnokságban ennyi mérkőzés a végén utolsó másodpercekben dőlt el, és nagyon sok példa okosnak be. Erre ezt is meg kell tanulni. Nem tanulunk, akkor így járunk. Gratulálok a Honvédnak, sok sikert a Európában, továbbiakban, és nekünk kell foglalkozni magunkkal, és lépni előre. Köszönjük szépen, most pedig a vendégek kapusán a sor Kardos Gergely értékel. Ezért én is gratulálnék a Miskolcnak, mert egész meccsen küzdöttek, hajtottak, és akkor sem álltak meg egy pillanatra sem, amikor közteni volt a táblán. Természetesen gratulálnék a saját csapatomnak is, mert legfontosabb a 3 pont, amit minden Miskolcra vinni. Az, hogy hogyan, ez egy másik kérdés. Sokat kell még alakítanunk magunkon, de életbe tartottuk az eredményeket, amiket idejöttünk. Úgyhogy építkezünk tovább, és a további idei megcsinálásban szeretnénk. Köszönjük. Köszönjük szépen, végül, de nem utolsó sorban a hazai csapat játékosa, Molnár Gergely értékel. Szeretnék gratulálni a Honvéd csapatnak a 3 ponthoz, és szeretnék gratulálni a saját csapatomnak, de úgy gondolom, hogy szívvel lélekkel játszottunk. Gyakorlatilag a sírból hoztuk vissza ezt a mérkőzést a 4. negyedbe. Aztán ott volt a kezünkben az a pont, amit szeretnénk volna elérni, és 3 másodperc a vége előtt kicsúszott egy távolülövéssel. Valószínűleg minden okkal történik, szóval szerintem nem szomorkodhatunk, megtettünk mindent, ez mennyire volt elég. Megyünk tovább, de úgy érzem, hogy ebben a csapatban több volt, mint amit mutattunk ebben a fél évben. Köszönjük szépen, mindkét csapatnak további sok sikert kívánunk. Köszönjük szépen!